Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent János könyvéből. Abban az időben Jézus ezt mondta tanítványainak. Én vagyok az igazi szőlőtő, és Atyám a szőlőműves. Minden szőlővesszőt, amely nem hoz gyümölcsöt bennem, lemetsz rólam, azt pedig, amely gyümölcsöt hoz, megtisztítja, hogy még többet teremjen. Ti már tiszták vagytok a tanítás által, melyet hirdettem nektek. Maradjatok bennem, akkor én is bennetek maradok. Miként a szőlővessző nem hozhat gyümölcsöt magától, ha nem marad a szőlőtőn, úgy ti sem, ha nem maradtok bennem. Én vagyok a szőlőtő, ti a szőlővesszők. Aki bennem marad, és én ő benne, bő termést hoz. Mert nélkülem semmit sem tehettek. Aki nem marad bennem, azt kivetik, mint a szőlővesszőt, és elszárad. Összeszedik, tűzre vetik, és elégetik. Ha bennem maradtok, és szavaim is bennetek maradnak, akkor bármit akartok, kérjétek, és megkapjátok. Azáltal dicsőül meg Atyám, hogy bő termést hoztok, és a tanítványaim lesztek. Ezek az evangélium igéi. Mai evangélium kulcsmondata, vagy legalábbis mondani valója valószínűleg az, hogy Istenben maradni, és Isten bennünk marad, hogy a szőlőt és a szőlővesszővel hozott kép által valahogyan közel engedni magunkhoz azt, mit jelent, hogy Isten szavai bennem vannak, és ezek elevenné válnak, hogy én benne, és ő mi bennünk, és mi egymásban, és ez az összetartozás és a kapcsolódás. Tulajdonképpen sokfelől minden mondattal próbál Jézus valamit kifejezni abból, hogy milyen szoros és meghitt, bensőséges és közeli, és közben minket mélyen érintő, és bennünket alakító, és minket átformáló kapcsolat az, ami tulajdonképpen a vele való viszonyból következik. Erről szeretnék néhány szót szólni, mégpedig talán leginkább azzal az összefüggéssel élve, ahogyan a mi emberi tapasztalatainkban tanuljuk a társkapcsolatot. Hogy tanuljuk napról napra, aztán hétről hétre, hónapról, évről, évtizedről évtizedre azt, mit is jelent valakivel kapcsolatban lenni. Hogy annak mi a jelentősége és mi a mélysége, hogy tulajdonképpen egy folyton folyvást valamiféle növekvő világban vagyunk, ahogyan rászánjuk magunkat az emberi kapcsolatra egy másik valakivel. Egyáltalán nem olyan egyszerű kapcsolatban lenni egy másik személlyel. Nem egyszerű. És tulajdonképpen nem azzal kezdődik a szőlőtő és szőlővessző, hogy egyszer csak ott megjelenik egy gyümölcs, hanem sokkal inkább azzal, hogy tanuljuk, mit jelent szőlővesszőként a szőlőtőhöz tartozni. Hogy mit jelent egyáltalán valahogyan onnan elindulni, onnan erőt meríteni, onnan a megfelelő tápanyagokhoz hozzájutni, hogy mit jelent levelet érlelni, mit jelent valamerre fejlődni, aztán gyorsan kapaszkodókat keresni, akkor valahova, hogy túlnőni, akkor valahogyan visszatérni, aztán megérlelődni, és a többi, és a többi. Erről szeretnék beszélni, arról, hogy tulajdonképpen az emberi viszonyainkban is, akkor is, hogyha van szerelem, és akkor is, hogyha valakire azt mondom, hogy te vagy az igazi, hogy még ezután is mennyi minden fejlődésre van szükségünk, hogy végül aztán abból valami gyümölcs tudjon létrejönni. Tehát tulajdonképpen Isten valami közös növekedésre hív minket, kétség kívül, mint ahogyan ott van az a megmetszett szőlőtő, és hogy tél és tavasz, és látjuk, na ebből mi lesz. És ha mindenféle gyakorlat nélkül nézünk egy szőlőtőt, azt mondjuk, hát ennek már annyi. És közben pedig ott van benne minden élet, az életnek és a gyümölcsnek számtalan csodálatos lehetősége.
És aztán nagy kérdés, hogy tavasszal mi, hogyan fog történni. Tehát azt lehetne mondani, hogy a húsvéti ünnepkörben vége a télnek. Vége az éjszakának, és vége a sötétségnek, és egyszer csak az életerők elkezdenek bennünk áramlani, mégpedig azáltal, hogy a szőlőtőn keresztül az életnedvek és minden kezd bennünk életet létrehozni. Tehát akkor arról szeretnék beszélni, hogy mit jelent az emberi kapcsolataink szempontjából eljutni a tavaszig. És mit jelent ott egyszer csak megélni, hogy hogyan van bennem élet. 5 pont. Hosszú volt a bevezető, röviden fogok szólni. Az első az így szól, mikor még tanuljuk a kapcsolatot, még az elején vagyunk, akkor van bennünk valamiféle lelkesültség, hogy egyszer csak kezdünk úgy növekedni, és meglátjuk magunkat, de szép zöld vagyok. És milyen hajlékony vagyok. Na hát, és mi mindent tudok, és érzem a napot, és hát ez remek, és egészen el tudunk telni magunkkal. Akkor azt mondjuk, hogy tulajdonképpen keresem az előnyöket. Szeretném minimalizálni a hátrányokat. Hogy akár mekkora is a nagy szerelem, és ez milyen nagyszerű, hogy valahonnan élet áramlik, azért a magamra találás gyönyörűségében lehetek, mint egy szőlővessző. Azt mondom, hogy növök én, milyen csodás vagyok, és még tudok többet is ennél, és tényleg így is van. És azt mondjuk, akkor minimalizáljuk a hátrányokat, és legyen minél több előnyöm nekem ebből a kapcsolatból. És tulajdonképpen ez a nézőpont, hogy minél több előnyt akarok, és minél kevesebb hátrányt, a szőlőtő lenézéséhez vezet. Ahhoz, hogy én előnyt akarok, és a hátrányt, és amikor a hátrányokat akarom minimalizálni, akkor tulajdonképpen nem veszem észre, hogy szép lassan kezdem magamat letépni erről a szőlőtőről, és hátránynak tartani az összetartozást. És mindent, ami az összetartozásból következik. Hátránynak nevezek meg olyasmit, ami a kapcsolat föltétele. Hátránynak és nehézségnek nevezek meg valamit, ami nélkül tulajdonképpen nem is lenne az a növekedés, aminek éppenséggel a szépségét átélem. Ezt nevezhetnénk akár az előző beszédek nyomán a húsvéti fordulatnak. Húsvét előtt azt mondom hátrány, húsvét után azt mondom a kapcsolat föltétele. És mikor esetleg úgy vagyunk, akkor azt mondom, a kapcsolat föltétele a kapcsolat ára. Hogy enélkül egyáltalán nincsen az a kapcsolat. És ennek előtte azt mondtam hátrány, és azt szeretném minimalizálni. Most azt mondom, dehogy hátrány, enélkül nem is léteznénk együtt. Ez az első gondolat. Aztán a második, persze, amikor már jó messze távolodtam a szőlőtőtől, egész el is veszthetem a kapcsolatom tőle. A szőlőtő ott van, szegény, nem mozog semmit. Látszólag, mint hogy tényleg nagyon masszív, kétség kívül, de én már itt vagyok, és most már ott vagyok, és most amott vagyok. Csináltam egy kunkort, most itt leveleket növesztek. Te látnivaló, én élek, ő meg... És mi következik ebből? Azt mondom, én kérem a függetlenséget. Te maradj itt nyugodtan, én meg majd függetlenül. De te legyél egy biztos pont, adjál biztonságot. Te jó, mélyen köteleződj el a gyökérzeteddel, én pedig majd jövök, megyek, amerre éppen süt a nap. Tulajdonképpen az emberi kapcsolatainkban is ezt rettenetesen élvezzük. Az lenne a jó, a társunk egy nagyon-nagyon megbízható, mély gyökérzettel rendelkező valaki lenne, akiből persze nagyon sok életet nyerünk, mi pedig kalandozunk éppenséggel, amerre jól esik. Nem akarom persze magunkat lebecsülni, nagyon egyoldalúvá tenni a mondandót, inkább csak valamire rá irányítani a figyelmet. Ez pedig az, hogy távolodunk a szőlőtőtől, és egyébként természetesen az emberi kapcsolatainkban így van, mikor már úgy kiereszkedünk egymásból, már nem mindig csak a mi és a mi, akkor megint lesz én és te, és megyünk, és élvezzük a magunk frissességét, és lendületét, és fiatalságát, és ebből mi következik? Azt mondjuk, én szeretném a kapcsolat összes előnyét élvezni, és közben függetlennek maradni. És ez lehetetlen. És ez lehetetlen, de minél inkább távolodok, és élvezem a napsütést, és akkor annál inkább azt gondolom lehetséges, hogy én úgy szeretnék hozzá tartozni, hogy minden előnyből részesedek, az elkötelezettségedből, mindenből, ami rajtad keresztül árad, és ami engem éltet, ez nagyszerű, ez legyen és maradjon is így,
és közben pedig én hadd legyek független. Ez van húsvét előtt, és nyilván húsvét után fölfedezem azt, hogy nem lehetek tőled független. Nem azért, mert kicsinyes vagy mert nem engedsz, hát már menjél. De hogyha letéped magadat rólam, akkor egyszer csak el fogsz száradni. Érted ezt? Hogy milyen megrendítő, ahogyan tulajdonképpen megpróbáljuk elszakítani magunkat a tőtől, mégpedig azért, hogy a függetlenség még nagyobb legyen, nem egyre függetlenebbek leszünk, hanem egyre szárazabbak. És tulajdonképpen valamit felszámolunk, valami kiszárad, maga a kapcsolat. És aztán, hogy a kapcsolat kiszárad, mi emberként is csak nézünk, és azt mondjuk, hogy valami hiányzik az életemből, valami kétségkívül hiányzik. Ez a második gondolat. És a húsvét előtt azt gondoltam, ha nincs függetlenség, nincs élet. Mert a függetlenség segít, hogy mindig valahogy arra forduljak, amerre nekem jól esik. És aztán rájövök, hogy elvállalom a kölcsönös függést. Kölcsönös függésben leszek a szőlőtővel, és ez tulajdonképpen rendben van, mert ha ő nincs, akkor én nem élek. De hogyha én nem vagyok, neki nincsen gyümölcse. És tulajdonképpen hozunk egy kölcsönös kapcsolódást egymáshoz, amiben ő adja az életet, én meg termem a gyümölcsöt. Ez tehát a második gondolat, hogyan fölfedezem, nem a függetlenségre van szükségem, hanem a szabadságra. Arra a szabadságra, amit a szőlőtő ad nekem, és azt mondja, menj és menj, de ne szakadj le rólam, maradj velem kapcsolatba. Fogadd el, hogy ennek van ára, és ennek vannak következményei. Ne szakadj le rólam, ez hozza neked az életet. Ne akarj független lenni, mert belepusztulsz, hanem legyél szabad, és őrizd meg a kapcsolatod. Aztán a harmadik, tulajdonképpen hajlamosak vagyunk arra, ahogyan tanuljuk a kapcsolatot, hogy a kapcsolatot kizsákmányoljuk. Nem csak arról van szó, hogy az előnyökből akarunk részesedni, hanem arról is, hogy a kapcsolatot annak tartjuk és annak látjuk, hogy az mit adhat én nekem. És én ezt mind akarom, és már nem fektetek be a kapcsolatba, hanem már csak kivenni akarok, de semmit oda nem akarok betenni. Azt mondom, nem csak előnyök vannak és hátrányok, és én a kevés hátrányt akarom, hanem minél többet akarok kivenni, és a lehető legkevesebbet akarom betenni. Közben pedig az előnyökből szeretnék részesedni. Ezen a szakaszon is milyen sokan és sokszor átmegyünk, ahogyan tanuljuk, mit jelent kapcsolatban lenni. Ezért a harmadik gondolat így szól, fölismerem, amikor én egyszerűen csak ki akarom zsákmányolni azt a szőlőtőt, amikor semmi más nem akarok, mint hogy minél többet kiszívni, kivenni és kivenni és kivenni, és milyen érdekesek azok a hajtások, amelyek teljesen túlnőnek, és mennek, és nincs is rajtuk aztán gyümölcs. Csak elindultak, és mennek a maguk útján, és mennek, és már nem tudjuk, hogy hova, és már szinte levél sincs rajtuk, csak úgy mennek és mennek. Milyen nagy dolog azt mondani, beteszem azt, ami ahhoz kell, hogy gyümölcs legyen. És közben megkapok mindent ahhoz, hogy gyümölcs legyen. És így jutunk el a negyedik gondolatig, hogy tulajdonképpen közös a célunk. A célunk a gyümölcs. És ezt szeretné a szőlőtő is, és ezt akarjuk mi szőlővesszők, és a mi életünk akkor teljesedik be, hogyha rajtunk megjelennek a gyümölcsök. Egyszer csak egy picike kis kunkor, és nőnek a szemek. És tulajdonképpen megrendítő az, hogy Isten azt mondja, nézzétek, olyan vagyok, mint a szőlőtő, ezért én nem tudok önmagamban gyümölcsöt hozni. Rátok van szükségem, hogy ti növekedjetek általam, és ti hozzátok a gyümölcsöt. Én nem tudok gyümölcsöt hozni. Az a szőlővesszőm van. Rajtam nincs gyümölcs. Az rajtatok van. Milyen megrendítő az, ahogyan Isten azt mondja, hogy éppenséggel vannak olyan céljaim ebben a világban, amelyeket ti fölismerhettek saját célként. Mikor tanuljuk a kapcsolatainkat, és a kapcsolatokban tanuljuk magunkat, akkor persze, hogy a saját egyéni életcéljainkból indulunk ki, és azokat akarjuk megvalósítani, és azt mondjuk, de jó, hogy te majd ehhez hozzájárulsz. Légy szíves, minél többet, és minél jobban járulj hozzá.
egyszer csak fölfedezzük azt, hogy Istennek az életcéljai a mi legbelsőbb, legszemélyesebb életcéljaink lehetnek. Hogy a kettő pontosan egybevág. És ezért nem kell, hogy külön legyenek céljaim, hanem lehetnek közös céljaim. És ezért, mikor a céljaimat megálmodom és kitalálom, akkor valahogyan mindig egyeztetek ezzel a szőlőtővel. Mert tudom, hogy amit a szőlőtő tud, az az én legbelsőbb küldetésem, az az én lényegem. És ezt a szőlőtő jobban tudja, mint én. Mert én mindig a növekedésnek valamelyik fázisában élvezem éppen ott, ahol tartok, büszke vagyok, hogyan növekszenek a kis bogyócskáim, és közben pedig éppenséggel arra csodálkozom rá, hogy mindez azért lehetséges, mert a szőlőtőben ott van az én legszemélyesebb életcélom, hogy ez a gyümölcs meg tudjon teremni. És végül akkor az utolsó gondolat, megvan a kísértésünk az emberi kapcsolatokban, mondhatjuk így húsvét előtt, az egyéni célkitűzéseink alapján a másik személyt tárgyiasítsuk, vagy eszköziesítsük, tárgy legyen belőle és eszköz azért, hogy mi. És tulajdonképpen mindennek a hátterében ott van egy törekvés, meg akarjuk a másikat változtatni. Mindig meg akarjuk változtatni a másikat, amikor a kölcsönös kapcsolat hatásai kényelmetlenné válnak. Márpedig a kapcsolat hatásai nem egyszer rettenetesen kényelmetlenné válnak. Már mindent szeretnénk jobban, mint azt a kapcsolatot, amiből az a rengeteg kényelmetlenségünk fakad. És tényleg, ahogy mondjuk egyik szőlővesző ide-oda megy, és valahogy nehezebb helyzetbe kerül, azt mondja, nem lehetne újra kezdeni? De jobb lenne egy másik szőlőtől, ott van, nem is olyan messze. Itt van, fél méterre van egy másik, vagy 1 méterre. De lehet, hogy onnan sokkal jobb lenne, mert itt most elég szorult helyzetbe kerültem. Szóval erőnek erejével szeretnénk a másikat megváltoztatni, hogy nekünk ne legyen kellemetlen, ne legyen kényelmetlen, és ne legyen annyira fáradtságos. És ez természetes is. És aztán húsvét után jön a fordulat, és valamire rácsodálkozunk, hogy miközben mi erőnek erejével a szőlőtőt akarjuk megváltoztatni, Isten változzon meg. Aközben ő folyamatosan változik. Hiszen újból és újból alkalmazkodik hozzánk. Minden nap és minden órában és minden percben ő alakul és formálódik és követ bennünket. És mindig leköveti a mi összes változásunkat, akár ilyen, akár olyan. Isten hihetetlen, hogy mennyit változik miattunk. Hogy mennyit változik értünk. Hogy mennyit és állandóan és folytonosan azért, hogy ott lehessen, ahol mi vagyunk. És tulajdonképpen, amikor mi a vele való kapcsolatnak a hatása révén azt mondjuk, na, hajlandó vagyok én is változni, akkor csak egy picit teszek ahhoz a rengeteg változáshoz, amit ő nap-nap után megtesz velem és értem. De nagy dolog, hogyha kinőjük azt a gyerekbetegséget, mert hiszen ahogyan növekszik a szőlővessző és rajta a gyümölcsök, hány és hány betegsége jöhet elő. Kinőjük azt a gyerekbetegséget, hogy csak akkor történhet valami jó fordulat, hogyha a másik megváltozik. És akkor sokkal inkább felfedezem azt, hogy milyen nagy lehetőség nekem alakulni és változni. Mert minden alakulás és változás, ami az Istennel való kapcsolatból fakad, az egyrészt azért van, mert a vele való kapcsolatban találkozom a gyöngeségeimmel, a sebezhetőségemmel, az árnyékaimmal, a terméketlenségemmel. Ezzel találkozom. Valójában nem a szőlőtővel van a bajom, hanem saját magammal. Azzal, hogy ez a kapcsolat előhozza és megvilágítja az összes gyöngeségemet, és ezt utálom. Minden bensőséges és szoros kapcsolat fölszínre hozza az egyéni gyöngeségeim, a sebzettségeim, és mindazt a nehézséget, ami akadályoz engem a növekedésben. És gyerekbetegségnek számít azt mondani, hogy akkor hagyom az összes gyöngeségem, betegségem és mindenféle fejlődésre való képtelenségem, és leszakítom magam arról a valakiről, akivel kapcsolatban végre megláthatnám magam, hol lehetne fejlődni.
aki emberi kapcsolatra szánja magát, arra szánta magát, hogy ebben az emberi kapcsolatban saját magával találkozzon. És amikor a társát meg akarja változtatni, akkor azt mondjuk, legyél úgy, hogy magammal ne kelljen találkozni. De nagy dolog kinőni ezt a gyerekbetegséget, és azt mondani, a veled való kapcsolat megismertet engem önmagammal, és mindig lehetőséget ad arra, hogy reális irányokba fejlődjek és növekedjek. Minden esetre a mai evangéliumban Jézus azt mondja, hát mindez a gyümölcsért van. És mi összefonódunk és összekapaszkodunk a szőlőtővel. Mégpedig azért, mert elámulunk azon, hogy Isten ezzel a nagy vonalúságával, hogy életet ad nekünk, és azt föntartja bennünk, azt mondja, teremjétek ti a gyümölcsöt. Legyen tiétek ez az öröm. Éljétek át azt az örömöt, ami abból fakad, hogy megjelent az életetekben a gyümölcs.